Jó reggelt! Jó reggelt! Jó reggelt, család! Jó reggelt! A Kanári-szigetekre de okosz vagy. Mi az ott a nyakadban? Tudom, aranyére, mert álltam itt az estét. Hát sziasztok! Üdv ismét újra a csatornámon. Elképesztően fárasztóak mostanában az éjszakáink. Nagyjából 3 hete mindkét gyerek betegeskedik, és ez azt jelenti, hogy az éjszakáink is borzasztóak. Felváltva megyek a gyerekekhez, hol Elisehez, hol Olivérhez, hol Dani fekszik Oliver mellett az ágyba, hol én, felváltva igazából cserélgetjük egymást. Mind a ketten elképesztően fáradtak vagyunk. És nem. Viszont egyébként ma, képzeljétek el, hogy Olivér az első este vége utazástét, most már tényleg 3 hete, úgyhogy ezért is jutalmaztuk meg őt egy kis jelképes éremmel. Viszont már tényleg nagyon rég volt videó a csatornámon, úgyhogy hiányzott is nekem, hogy bejelentkezzek hozzátok, úgyhogy megláthatjátok ti is, hogy milyen egy ilyen hát elég káoszos napom, ami amúgy nem lesz annyira durva elvileg, mert laza lesz, nem lesz olyan sok munka, de aztán majd meglátjuk. Közben csinálok egy ilyen reggeli kekszet, narancsos keksz, ezt a fagyasztóból vettem ki, már elég régóta összegyúrtam ezt a tésztát, de tök jó, hogy ilyenkor csak előveszem, negyed óra is már kész, és a kávé mellé a keksz, Oli is nagyon szereti. Az a baj, hogy negyed óráig ez nem fog itt maradni. Ez már holnapig kávénak a keksz. De hogy is a második kávéhoz tök jó lesz. Amiért tényleg nagyon rég volt videó, az az, hogy ugye két saját vállalkozásunk van, amivel írtó sok meló van. Az egyik a Selfie tétlen kiegészítő márkánk, ez közös Danival. Az egyik rostmixünket készít éppen el, ami pillanatok alatt elkészül, az egyik kedvenc termékünk is. Amúgy nagyon büszkék vagyunk a termékeinkre. Dani már csinált egy ilyen bemutatós videót. A YouTube csatornámon megtaláljátok, ahol is elkészítem gyors, tápláló és finom reggelinket. Az a Wake Up rostmix. A másik vállalkozás pedig a Covironi program, amivel szintén nagyon-nagyon sok munka van a háttérben, főleg az elmúlt időszakban, mert most forgattuk le, vagy forgatjuk le a postpartum regenerációnak a második csomagját. Itt 12 edzős videót terveztem, ennek a megtervezése is ugye jó sok idő volt. Igazából lassan haladok a gyerekek miatt, ugye Elise ugye folyamatosan itthon van mellettem, plusz ugye a forgatás az nem egyszerű, főleg hogyha mind a két gyerek itthon van, úgyhogy ezek eléggé macerás dolgok voltak. Az elmúlt idő az tényleg erről szólt, plusz emellett vannak ugye a meetingjeink, a tervezések, és hát vannak live edzéseink is, amit őszintén mondok, nem mindig jön össze, hogy a gyerekek miatt este ugye 18.30-tól élőben vegyük fel ezt az edzést, és nem szeretném, hogy edzés nélkül maradjatok, úgyhogy van, hogy előre dolgozunk. Ez történt tegnap reggel is. Ide is ugye mindig Elise-zel megyek természetesen, felpakolva minimum 2 táskával, edzős cuccokkal, gyerekjátékokkal. Mikor kisebb volt, akkor még pihenőcéket is cipeltem, vagy éppen autós hordozót, úgyhogy már ez az utazás, pakolás önmagában egy óriási logisztika volt, ahol elfáradtam agyilag, meg plusz ugye szinte egy edzés is. Hullam megpakolva, Málás Szamárként indulunk a forgatásra, szokás szerint. Edzés alatt Anna vagy Dorka szokott vigyázni Elire, és hál' Isten imádja, hogy mozog zenére, és annyira cuki, hogy mindig figyel és táncizik ő is. Most, hogy meg már mászik, még veszélyesebb, mert ő is ott szeretne edzeni velem, sokszor bemászik, és bevonom az edzésbe. A nyújtás alatt meg előszeretettel mászik rám, vagy épp át rajtam. Fárasztó edzés után rohanunk haza, mert most Oli is otthon vár már ránk, úgyhogy levezetésként folytatjuk a napot a kedvenc elfoglaltságunkkal, ami nem más, játék. Nőtt ki! Full szebbe, Batman! Micsoda segítségem van, egy kis társasozás, aztán pedig főzünk tovább. Az előbb úgy csináltuk, hogy én főztem, ugye, Olisz, aztán közben játszottuk a Bogyó Babóca társas, de hát, amint látta Olivér, hogy mit kell csinálni, de várjál, ott már, ne, forgassuk. Oli hámozza, készül a tárkonyos csirkeragú leves. Elise pedig alszik, úgyhogy mi ezt kihasználjuk, és tüsténkedünk a konyhában. Nyilván így még nehezebb haladni bármilyen munkával is, hogyha betegek a gyerekek és itthon vannak, de ők az elsők. Néhány lopott percben azért ilyenkor is igyekszem haladni a dolgokkal, mármint akár e-mailezésről van szó, akár gyakorlattervezésről, vagy mondjuk a tartalomgyártásban, hogy miket ötletelhetünk, mondjuk a selfie oldalára, szóval egyfajtában jár az agyam, hogy mit és hogy kellene csinálni. Egy csomó Reels videóm van dobva CapCut-ba, csak nincs időm megvágni. Úgyhogy nehezen haladok, de hát ez van. Hát közben felébredt Elise is, nem aludt túl sokat. Nem szokott megtisztelni túl sok alvással, amikor itthon van, bezzeg, mikor elviszük sétálni, akkor viszont másfél van, hogy 2 órát is alszik babakocsiban, úgyhogy neki ez vált be. Itthon maximum egy hát 3-4 órát szokott aludni. Ja, és közben abszolút ugye úszik a konyha.
Hát ez még a 10 órainak a maradványa. Hát csak a szokásos hozzátáplálásos történet. Maradék a földön és mindenhol is. Az összetűrt ruhák tegnapról még az asztalon. Szóval tényleg teljes káosz, elesik a lakás, ugye nagyjából minden nap. Vagy én csinálok valamit rosszul, Danitól egyébként meg szoktam kapni, és lehet, hogy igaza van benne, hogy rosszul osztom be valószínűleg az időmet. Ebben még nagyon-nagyon sokat kellene fejlődjek. Megfelelő időben is csináljak mindent, és a prioritás az nem mindig jó nekem a sorrendem. Na hát ez van, vagy túlvállalom magamat, ez a másik lehetőség, hogy ez a háztartás, főzés, munka, gyerekek, ez így lehet, hogy egyébként túl sok, valamiből le kéne adni. Lepasszoljam a gyerekeket? Ezt nem hiszitek el, mi történik. Olivier szeretett volna színezni, Alice pedig minden áron azt szeretné, amit Olivier csinál, úgyhogy ide rakta Olivier neki a kis tabletet, de szétnyomkod mindent. Nézd csak, ezeket a gombokat nyomkodhatod. Hát, kemények. Elise, hagyd egy kicsit Olivért. És ha már színezés, ezt nézzétek, hadd büszkélkedjek egy kicsit Olivier. Ma reggel miket színezett? Nekem annyira tetszenek. Sírka, mi ez? Sírkán. És óceán. Elise. Nem szabad, Elise, hát de te vagy rossz helyen, drágám, most gyere, menjünk, játszunk valami más, gyere! Na, szóval, hát erről még nem is meséltem nektek, a hozzátáplálással így állunk. Hogy állunk a hozzátáplálással, gyönyörű? Mesélj! Hogy állunk a hozzátáplálással, hogy megfogja és kidobja, ledob mindent a földre, belekeri a hajába, vagy épp játszik vele. Nagyjából ennyi. És tényleg minden a földön van. Nem, dobjuk ki! Ó, hát köszönjük szépen, hogy még te is hozol finomságokat ebédre. Ó, köszönöm szépen. Pedig már ugye Elise most lett 9 hónapos, már elvileg mindent kéne egyen, gyakorlatilag igazából semmit nem eszik, pürékkel próbálkoztunk jó sokáig. Azt úgy nagyjából köpi is ki, hogy bekapja a szájába. Úgyhogy most próbálkozunk a... Dehogy nem, megettünk mindent, Oli. De, köszönjük szépen, isteni volt a pizza. Úgyhogy most próbálkozunk a darabkásokkal. Hát, több-kevesebb sikerrel. Szokásos a lóriás csúszásban, 2 órakor ebédelünk, de legalább finom hát az ebéd, ugye, Dani? Nagyon-nagyon finom. Terkenyös csirkerogó, mindent bele, sok-sok tésztával. Legényfogó leves, férfogó. Hát volt egy minimális szuszanyásnyi időm, legalábbis azt hittem, hogy lesz, mert gyerekeket sikerült letenni aludni majdnem egy időben. Dani altatta Olit, általában ez itt szokott lenni, én pedig Elise-t. Nekem volt egy meetingem 3 órától, mert most a Covirami programhoz keresünk egy szélszest, úgyhogy azt elindult, közben itt álltam a konyhába, főztem, de aztán felébredt Elise, úgyhogy bebonyolódott minden, úgyhogy nagyjából most ez történik. Egyébként készül a rakott zöld bab itt a háttérben, Olivier még alszik, de lassan kelnie kéne, mert már besötétedik. Na gyerünk csapat, indulás a doktorvácihoz. Hát mindig fel vagyunk pakolva, én ezt nem bírom már. Steady, go! Na hát a fiúk versenyeznek, most végeztünk a doktornál, mert ugye a gyerekek már 3. hete betegek, úgyhogy elég kemények így a napok, és most jöttünk vissza kontrollra, ugyanis mi ugye megyünk mindjárt a Kanári-szigetekre, és repülni fogunk, és pont a fülükkel van probléma. Először vírusosak voltak mindketten még másfél hete, akkor köhögés, orrfolyás, aztán ez átment sajnos ilyen fülbajba, nem is tudtuk, hogy rossz a gyerekek füle, mármint, hogy fáj nekik, mert nem annyira mondják nyilván. Aztán kiderült, hogy fülgyulladása van mind a kettőjüknek, úgyhogy kaptak antibiotikumot rá, úgyhogy reméljük, hogy most akkor ebből már kikeveredünk végleg. De úgy tűnik, hogy mind a kettőnknek nagyon sokat javult a füle, úgyhogy van remény, hogy a repülőúton nem fognak mind a ketten üvölteni. Szia, Rami YouTube csatornája! Jaj, abban nem lehet beletenni, nem fér bele. Olivier már elkezdett fürdeni, benne vagyunk az estébe elég rendesen. Ez elég kaotikus szokott lenni, de... Sziasztok, amúgy ja. Írom YouTube csatorna, nem olyan rég volt videó, nem is tudtam, hogy ezt ide készít, de azt hittem, hogy Reels-re vagy TikTokra. És Raminak pont emiatt mostanában nem volt YouTube videója, mert én úgy bánok, mert amúgy szerintem többen néznek téged YouTube-on, mint hogyha csinálsz videót. Sokkal kevesebb videót csinálok, mint te, és valószínűleg emiatt, nem? Nem, szerintem a családos tartalmakat nagyon-nagyon ja. Akkor nem is engem, a családomat. Hát az mindegy, de nálad van. Szóval igen, ezért nincsen sok videó, sőt, ezért nem volt december óta videóm, nagyon sajnálom, de tényleg, egyrészt ugye az elején meséltem is, hogy a vállalkozások miatt most arra koncentráltam főként, mert hát látjátok, a gyerekek 3 hete betegek, mindig van valami, úgyhogy nem tudok ennyi mindenre figyelni, és azért egy YouTube videót
kitalálni, megcsinálni, összerakni, megvágni, az ugye az a legtöbb energia, úgyhogy nem ismertem belevágni eddig, de most gondoltam, hogy akkor is lesz egy ilyen videó. Kicsit keszekúszta lett, és biztos, hogy elég amatőr, és a színvonala visszaesett az eddigékhez képest. De mivel most kapunk majd új Samsung telót, ezt még nem azzal vettük, a színvonal így fog nőni, Dani be fog segíteni, megint csak nőni fog a színvonal. Több időnk is lesz majd egyszer, és amúgy az a tervem, hogy megyünk most a Kanári-szigetekre lakóautózni, azt nem tudom, hogy elmondta, de ott Raminak is lesz majd vlogja, bemutatja egy napját lakóautóval. Tényleg? Meg a gyerekekkel, aha, segítek megcsinálni. Na jó, kaotik. Én még elmegyek este, most igen, edzeni egyet, mert nem volt máskor időm, és a szelfit miatt nagyon erős akarok lenni. Úgyhogy Dani itt hagy minket, én pedig a gyerekeket most fürdetni készülök. Hát már el is indultak. Ez Eliz egyfolytában szétrámolja az egész lakást, és ő már be is ment. Az ő kis kádja itt van, ő ebben fog fürdeni. Olit nem mutatom, mert ő már benn van a kádba egy kis vízből. Szia Dani! Jó mozgás neked! Várom. Jaj, de jó neked. Bár nekem a tegnapi jak óta még mindig izomlázom van. És azt tudtátok, hogy hétfőn Raminak a Komirami Fit programjában egy ingyenes edzés lesz, ti is részt vettek azon az edzésen, ami élő szokott lenni, és most az a különlegesség, hogy nem lesz élő, mert a Kanárin leszünk, de emiatt mindenki ingyenesen csatlakozhat. Múltkor 400-an vagy 500-an voltunk. Szóval, amit az elején láttatok, hogy Elizzel indultam forgatni, az pontosan ez az edzés lesz. Megnyitjuk, mindenki számára elérhetővé tesszük ezt az online edzést, úgyhogy gyertek, csak annyi a fontos, hogy regisztráljátok a kovirami.hu oldalon, bejelentkezés után el fogjátok tudni érni ezt az edzést, úgyhogy mindenkit várok 18.30-tól a kovirami.hu oldalon egy 60 perces kőkemény edzéssel gyertek, mozogjunk együtt, és legyen ez az a hétfő, amikor elkezditek a rendszeres edzést, jól várlak titeket sok-sok szeretettel, és megyek, mert már mindenki máshol van. Vágjátok, tök ingyen van, és tehettek az egészségetekért. Ne hagyjátok már ki. Úgyis annyira hiányoltátok már YouTube-on, hogy milyen régóta nem volt edzős videó, úgyhogy akkor gyertek, és most edzünk egyet közösen. Link lent a leírásban. Na, úgyhogy szerintem el is köszönök, mert ez most már tényleg nagyon káosz. Lefürdettem a gyerekeket, aztán egy kis vacsora, egy kis mini játék, és aztán megyünk is aludni. Remélem, hogy időben sikerül lefektetni a gyerekeket, mert ilyenkor még van egy pici idő a me-time-ra. Pusz! Apának mondja, hogy pusz! Illetve a mostani meetime-om az lesz, hogy megpróbálom ezt a videót azonnal összerakni, mert később nem lesz rá időm, úgyhogy most az esti meetime az a dolgozásról fog szólni. Egyébként meg az elmúlt időszakban Danival elkezdtünk ugye rendszeresebben olvasni, és megfogadtuk, hogy minden nap az a cél, hogy 10 oldalt olvassunk. Se többet, se kevesebbet, minden nap legyen meg ez a 10 oldal, és akkor itt tök jól tudunk haladni a könyvekkel. Én pedig most jelenleg Orvos Tóth Noéminak az Örökölt Sors könyvét olvasom. Ugye ezt lehet, hogy mondtam az elején? Jézusom, annyira összevégzem oda. Na mindegy, úgyhogy elköszönöm. Szétestem teljesen. Remélem, hogy tetszett ez a videó, és akkor jelentkezem a Kanáriról, Fuerteventuráról, ha minden igaz. Addig is sziasztok! Ja, és arról be se számoltam, hogy Eliz mennyire ügyes, amennyire hozzátáplálásban sehogy sem állunk, a mozgásban szerintem olyan kis ügyes, hogy az... Hát, tudtuk mondjuk, hogy Oliver után mindent utánozni fog, és gyorsabban fog fejlődni, de ő már ezerrel mászik, ugye felhúzza magát, feláll mindenhova, úgyhogy életveszély az egész lakás, szétrámol mindent. És most már nem is borul óriási nagyokat, mert megtanult, képzeljétek el, állásból visszacsücsülni vagy térdelni, úgyhogy nagyon szépen haladunk, nagyon vártam már, hogy másszon és ne kusszom, mert azért így meg üljön. Tehát az, hogy ül, úgy megnyílt a világ, és teljesen más játékokkal tudunk már játszani. És ez egy tök érdekes dolog, ezt még annyit beszélek, de ugye nyilván az első gyereknél nem veszel játékokat, vagy hát csak egy minimális, meg olyan játékokat veszel, ami az ő korának megfelelő, hát Eliznél ez úgy néz ki, hogy ő csak azokkal játszik, ami Olinak a játékai, óriási kamionokkal, autókkal, hát ilyen, hol van az első gyereknél, hogy 2-3 éves korosztálynak való játékot veszel neki, nyilván nem, ő kávét főz, tehát ezek a kedvenc játékai, és nagyon jól fejlődik tőlük, úgyhogy ez tök jó. Nem azt mondom, hogy nyilván vásároljatok be 2-3 éveseknek való játékokat már így babakorszakban, de azért megvan ennek is az előnye. Na, tényleg elköszöntem. Sziasztok!